Gyönyörű történelmi épületek, szecessziós házak, 40 fok árnyékban, Magyarország rejtett kincsei, Kecskemét. Ez a város vonzott már egy ideje, és bár a nyár egyik legforróbb napján jutott időm, hogy megnézzem, de ez nem tartott vissza, így nemrég vonatra szálltam, hogy meglátogassam és bemutassam nektek. A vasútállomásnak még egész más stílusa van, mint amilyen a belváros lesz, de nekem igazából bejön ez a retro hangulat is. Meglepetésemre az állomás után nagyon gyorsan egy mozgalmas, éttermekkel és kávézókkal teli, kifejezetten nagyvárosias utcán találjuk magunkat. Ez a Rákóczi út, ami élettel teli, de közben nagyon barátságos hangulatú. Az út végén találjuk a zsinagóga épületét, ami ma a tudomány és művészetek otthonaként üzemel. Engem valahogy minden városban a zsinagóga vesz le a legjobban a lábamról, ez itt sem volt másként. Ezzel szemben találjuk a Kossuth teret, ami valami gyönyörű. Azt éreztem, hogy mindent, amit látok, le kell videóznom. Sajnos az itt található Cifra palota felújítás alatt áll, így ezt nem tudtam felvenni, és állítólag már 3 éve, így ez azért csalódás volt, mert elvileg az a város egyik legikonikusabb épülete. A városháza szerencsére kárpótolt. A Löknerödön és Pártosula tervezte épület szerintem egészen elképesztő. Nagyon különlegessé teszi a belváros. A városházához közel találjuk a Szent Miklós plébánia templomot, aminek a belső kertje nekem nagyon-nagyon tetszett, de maga a templom is gyönyörű, ami már az 1300-as évek óta itt áll. Természetesen meg kell említenem még a nagy templomot, ami egészen grandiózus látvány, de nem mehetünk el a református templom mellett sem, ami szintén egy nagyon szép épület. A nap ezen pontján ezt a kaput szintén nagyon tudtam értékelni, de amit még leginkább kiemelnék, az az evangélikus templom, ami egy kis utcában van, és nekem abszolút meglepetés volt, szóval az Arany János utcában mindenképpen nézzetek el, de a Katona József Színház épületét is érdemes megnézni. Nem tudok minden épületet felsorolni, ami tetszett, mert akkor ennél is hosszabb lenne ez a videó. A lényeg, hogy gyertek el, nézzétek meg, mert érdemes. Én teljesen oda meg vissza voltam ezért a városért. Ha pedig ajánlanátok hasonló, kevésbé felkapott, mégis bemutatásra érdemes várost itthon, kérlek írjátok meg kommentben.